Ádám! Miattad letört egy körmöm. Miért kell neked mindig tálcáról lenned? És lányom, mit csináltok egész nap a szobába a barátoddal? Néha kijöhetnél a családhoz. Filmet nézünk. Na, milyen filmet néztek? Épp mi is akarunk apáddal egy jó filmet nézni. Most így a címére nem emlékszem. Ha nem tudod a címét, akkor mondd el, miről szól. Hát, ha ismered. Vannak benne ilyen szereplők, meg jelenetek. Én tudom, mi a címe annak a filmnek. A Maci a vállásban, nem? Annó kedvenc filmem volt. Ne legyél már buta, hát kupakol a lányod. De anya, ebbe léci, ne szólj bele, hogy én megnevelem a saját lányomat, hogy szeretném, köszönöm. Legalább védekezt? Szinte mindig időben kirántja, mindenhova máshova elmehet, csak oda belém nem. Az nem védekezés, kislányom! Jogi anya, 15 évesen még nem akarok gyereket. Apád is ezt mondta, én meg 30 vagyok. Kirántani, ez is ugyanolyan makacs, mint az apja. Ádám, az összes rossz tulajdonságát tőled örökölte. Persze, tőled csak jó tulajdonságokat örökölt. Ha terhes lesz a lányod, tudod, hogy téged foglak hibáztatni? Ki mást? Ezt a védekezést neveztem Harry Maguire-nek.